Sziasztok, ez itt a Párásító Podcast, én pedig Charlie vagyok. Akik velem vannak. Ficsor Zoltán az a És Pipkó Krisztián. Nagyon szépen köszönjük vidéki versenyzőnek. Krisztián az úgy belerőgött, tudod, mi jutott eszembe a Marder. A Royce filmből, tudod, az a... Jól indulunk. Ilyen még úgy se volt. Aki nem hallotta volna az elején, még a műsor eleje előtt Krisztián egy hangos kacajjal indított, és ez generálta Fifikában ezt a nevetés cunamit. Buli van! Na, mi hírrel kezdjünk ma? Hát a legfontosabb. A WHO kapott egy nyílt levelet 52 keményen bepipázott dohányzás szakértőtől és ECG kutatótól és hasonszőrű szörnyetektől, amiben azt taglalják, hogy nagyon jó lenne, hogyha a WHO felismerné, hogy abszolút a saját alapító okirata ellenében megy, amikor megpróbálja sutyomban dohánytermék kiminősítetni az elektromos cigarettákat, és hát már a szokásos érveket sorakoztatják föl, hogy milliárd életet lehetne megmenteni, és abszolút kontraproduktív az egész történet, ami felé a WHO próbálja vinni az elektromos cigarettákat a világban. És hát most ez van, 52 nagyon komoly tudós és szakértő neki ment a WHO-nak. Ja, az a legnagyobb probléma ezzel az egész kérdéskörrel, hogy az e-cigarettát egy kalap alá akarják venni az összes nikotintartalmú termékkel. Hogyha ezt megteszik, akkor az e-cigaretta ugyanazt a besorolást fogja kapni, mint a dohányáru, ergo ugyanolyan tiltás és korlátozás alá fog esni. Így aztán nem tud a dohányos alternatívaként tekinteni az e-cigarettára, illetve senki nem tud rá alternatívaként tekinteni, és ezzel rengeteg olyan embert fogunk kvázi a halálba küldeni, aki egyébként meg lehet, hogy az e-cigarettát választaná, mint egy lehetséges dohányzás kiváltó eszközt. Úgyhogy mondjam. Ebben az a legnagyobb disznóság, hogy ez egy nem tudom, egy másfél hónapja volt nagyjából, amikor kiszivárgott egy ilyen WHO-s doksi, hogy mindenféle előzetes egyeztetés vagy bármi nélkül egyik napról a másikra a saját belső dokumentumaiban a WHO elkezdett úgy beszélni az elektromos cigarettáról, mint a dohánytermékről. És így ennyi, innentől kezdve ők ezt így készítették. De a WHO egyébként már évek óta az e-cigaretta ellen van, ugye a legelső hülyeség is már tőlük származott, amire egyébként aztán az összes többi hivatkozik, vagy hivatkozott. Ugye nekünk is volt három beadványunk a minisztériumhoz, ahol egyből ezt kaptuk vissza, de hát a WHO is ezt nyilatkozta róla. A WHO egyébként még nagyon sok marhaságot nyilatkozott hosszú fönnállása óta, csak hát ugye azóta már, mint tudjuk, lehet a levegőnél nehezebb tárgynak is repülnie. Tehát a világ az így halad előre, sajnos. Ez egy ilyen. Úgy emlékszem, hogy a WHO megint kiállta az elektromos cigaretta betiltása mellett. Ezt most nem raktam be a linket, de valahol hát szemet szúrt a WHO. A főtitkára az a május 31-i dohányzásmentes világnap előtt kiadott nyilatkozatában konkrétan ezt írta, hogy leszögezte, hogy a dohánytermékek adójának emelése a leghatékonyabb módja a dohányzás visszaszorítására. És a szervezet úgy becsült, hogy a 2012-es adatokon alapuló számítások szerint 50%-kal emelni a dohánytermékek adóját minden országban. Na most ez azért gáz, mert hogyha az e-cigarettát dohánytermékként tekintés úgy néz rá, akkor az e-cigarettára is ki fogják vetni ugyanezeket az adókat, és ezzel az adó emeléssel 11 millió életet ment meg.
Amit, mint tudjuk egyébként, önmagában az adóemelés nem fogja visszatartani a dohányosokat, hanem mi fog történni? Egyre szarabb, egyre szemetebb dohányt fognak használni. És hogyha lenne az e-cigaretta, mint egy olcsó alternatíva az egyébként emelkedő dohánytermék adók mellett, akkor lenne a dohányosoknak egy olyan menekülési útvonal, ami aztán később az egészségüket nem tenné tönkre. Tehát mi látjuk egyébként az alagút végén a fényt, csak ők befalaszták. Hát csak nagyon sok hülye emberrel kell addig megküzdeni, és teljesen érdekes, hogy az összes olyan szakértő, aki nem a WHO fizetési listáján van rajta, mind azt mondja, hogy basszus, húzzák már ki a hátsójukból a fejüket, és vegyék észre, hogy az elmúlt 10 év alatt egy ilyen abszolút stagnáló helyzetbe megállt a hagyományos leszoktatási módszerek és dohányzás visszaszorítási módszerek hatékonysága, és észre kéne venni, hogy van egy új lehetőség, ami ezt az egészet egy teljesen új pályára állíthatja, és rendkívül hatékonyan működhet, de mégsem, mégsem. De azt múlt heti ugyan a cikk, de ehhez is szorosan kapcsolódik, hogy született egy új tanulmánya az e-cigaretta használatának és a cigaretta és nikotin függésének vonatkozásában, illetve azt emelte ki leginkább, hogy hogyan lehet az e-cigaretta használatával a nikotin függőséget csökkenteni, illetve hát a nikotin adagot is végső soron. Ez volt egyébként az első ilyen tanulmány, ahogy olvastam, és ebben meg is említették, hogy ugye itt egy teszt alanyokból kialakított bázis volt, és vizsgálták az idő előre haladásával az e-cigaretta használó tesztalanyok között a naponta, tehát nem voltak úgy megszorítva, hogy te cigarettázol, te elektromos cigarettázol, hanem megfigyelték a cigaretta használási szokásaikat, és ott azt tapasztalták, hogy naponta egyre kevesebb cigarettát szívtak, attól függetlenül, hogy ugye hát nikotinfüggők voltak, és ezt az elektromos cigarettával pótolták, és írták is, hogy összességében az mutatkozott ki az egészből, hogy az elektromos cigaretta felhasználók saját maguk voltak azok, akik a nikotin mennyiséget szabályozva, tehát gyakorlatilag csökkentve érték el a leszokást, vagy az alacsonyabb nikotin szintre való átállást, és nem azért, mert valaki meghatározta nekik, hanem mert ők saját maguk léptek erre az útra. Három fő megállapítása volt egyébként ennek a vizsgálatnak. Ugye először vizsgálták a káros következményeket az e-cigaretta vonatkozásában. Azt mondták, hogy sok-sok pozitív hatása van, és cigarettafogyasztás tekintetében csökkent a cigarettafogyasztás az elektromos cigarettát használók körében, és másodszorra megemlítették, vagy második pontként megemlítették, hogy azok, akik használták a cigarettát és az e-cigarettát is párhuzamosan, csökkent a teljes nikotinbevitel mennyisége. A növekedés, tehát ahogy az elektromos cigaretta használat egyre többször történt meg náluk, tehát egyre többet használták az elektromos cigarettát, úgy csökkent a nikotin bevitel összességében. Harmadsoron pedig felsorolták, hogy ugye azt mondja, tehát azt hinni az ember, hogy attól, hogy te dohányzol, vagy elektromos cigarettázol, nikotin függő vagy, mégis ők hajlamosak voltak a bevitt nikotin mennyiségét, illetve hát így az erősségét csökkenteni, ami pedig egy nikotin függőnél, egy dohányzó embernél ugye nem jellemző, hogy azt mondod, hogy tegnap még egy doboz szívtam, ma már csak mondjuk 15 szálat, és 2 hónap múlva már csak 5 szálat, tehát azt ki lehet jelenteni, hogy még vegyes használatban is jobb és több haszna van, mint a cigarettánál.
Igen, maradni. Általában bármilyen típusú függőségre nem nagyon szokott igaz lenni az, hogy az ember önmérsékletet tanúsít, és csökkenti a saját bevitt adagját, bármi is legyen az, amitől függ. Egyébként én biztos vagyok benne, hogy ez mindenkinél más képpen működik. Ugye van egy csomó történet fönn a fórum, az e-cigaretta fórumon, ahol leírja mindenki a kis saját sztoriát az e-cigarettával kapcsolatban. Van, aki egyik pillanatra a másikra át tud állni, van, aki kínlódik, én például 2 évig kínlódtam párhuzamosan, aztán kellett egy büdös nagy pofon, hogy csak az e-cigarettát használjam, de én például úgy megszenvedtem az átállást a cigarettáról az e-cigarettára, mintha leszoktam volna. Tehát senki ne gondolja azt, hogy az e-cigarettából föl tud szívni a szervezete annyi nikotint, mint a cigarettából. Az e-cigarettában nincsenek fölszívódás gyorsító anyagok, a tüdőből szinte jelentéktelen mennyiség szívódik föl, ami fölszívódik, az a nyálkahártyán keresztül szívódik föl. Ezért aztán mindenki úgy kezdi, hogy kezdi egy brutális nikotinadaggal, és aztán, amikor már szétmarta a torkát a nikotin, akkor saját magától elkezdi csökkenteni. De az már azt jelenti, hogy nem függ a nikotintól. Tehát akkor már csak a saját ízlésének megfelelő mennyiséget viszi be. Tehát véletlenül se az a fajta függés van az e-cigaretta nikotin tartalmával, mint ami a cigarettáéval. Tehát 2 teljesen különböző hatásmechanizmusról és mennyiségről beszélünk. Tehát aki e-cigarettázott, az egy nagyon light nikotinfüggő. Hát aki e-cigarettázik. Illetve még ugye azt is hozzátehetjük, hogy utána elindulhat ez a szép balansz folyamat, hogy ha csökkentem a nikotint, de egy másfajta tekerést, vagy egy más kazánt használok, amivel mégis TH-sabbnak érzem a dolgot. Igen. Pont most van itt mellettem egy 2,7 ohmos Typhoon GS, és mellette ott van egy 0,4 ohmos Pelzó. A Pelzóban 3-as erősségű nikotint használok, ebben a GS-ben 6-os vagy 9-es erősségűt. 2 érzetre majdnem ugyanaz, és mégis közte van ennyi különbség a nikotinban. Tehát itt akkor már elindulhat szépen ez a balansz folyamat. Hát ugye, meg amikor átlépsz, akkor mindenféle büdös zoknit akarsz szívni, mert azt gondolod, hogy majd hasonlítani fog az igazi cigarettára, aztán majd eltelik az 1-2 hét, visszajönnek a kis szagló, ízlelő mindenféle képességeid, és akkor már egészen másfelé fogsz tendálódni. Egyébként... Ja, bocsánat. Hú, elfelejtettem, amit akartam mondani, de másodszor... Nekem eszem, ja, mondjad. A legmegfelelőbb módszer, hogyha valaki úgy szeretne elcigarettázni, hogy a legjobban hasonlítson a dohányzásra az élmény, hogyha keres a környékén egy útfelújítást, és a kátrányozó gép mellett kezd el elcigarettázni. Ez viccesnek hangzik, de például két dolog jutott eszembe. Az egyik, hogy pont a ProHardware-en volt egy hozzászólás egy pár napja, hogy most szeretne leszokni, és valami olyat keres, mint a cigaretta, és valaki mondott neki valamit, amire az volt az első válaszom, hogy nem fogsz olyat találni. Hiába az van, hogy dohányos ízű likvideket árulnak itt meg ott, az teljes mértékben más, mint az, amit ő megszokott. És mondtam is neki, hogy kezd el szívni azt, amit szeretné, mindegy, próbálkozzál akármilyen dohányossal, majd egy hónap múlva szívjál egy 100 cigit, és akkor megérted, hogy miért mondtam azt, hogy nincs köze olyan, nincs. Keresheted az éges papírt, vagy mit tudom is én. A másik pedig, hogy pont ma fölmentem a kollégákkal a tetőre, mert hát dohányozni nekik kell, én meg akkor egyedül nem járkálok, akkor fölmegyek velük, és szívják, tudjátok ezt, amiben van ez a kis elroppanthatós, ilyen, mi az, ez a mentol patron. Ja, mentol patron, igen. Igen. Amit be fognak tiltani, igen. Igen, és mondom, még sose roppantottam ilyet, hadd próbáljam már ki. És egyet-kettőt elroppantottam, és mondtam a srácnak, hogy mert úgy roppantottam el, mint a Bruce Lee, tehát két kézzel, és ő tartotta, hát persze, hogy eltört a cigi,
Na mondom, hát hogyha már ez kuka, akkor úgyis kibontom, nem láttam még belülről ilyet, érdekel, hogy milyen. És hogy kibontottam azt a kis filtert, volt benne olyan, mi az a Airsoft, vagy... Igen, az egy golyó. Igen, egy kis golyó, Az ami egy benne kemény, van, kemény műanyag vagy műanyag porcelán golyó, golyó. igen, ami elroppant, és nem látszott, mert nem volt színes az a folyadék, de éreztem, hogy az ujjam nedves lett, megszagoltam, és borzasztó erős volt az a mentol, és mondtam a srácoknak, hogy érzitek? És oda tartottam az ujjam, hát ők dohányoztak. Érzitek? És mondják, hogy hát úgy valamit érzek, hogy mintha egy picit enyhén mentolos lenne. Én meg nagyon éreztem az ujjamon, és nem is akartam utána hozzányúlni az elcigihez, mondom, mert még, tehát nem letörlöm, csak hogy mondom, ne érezzem rajta azt a mentol illatot, ami egyébként nem volt kellemetlen, csak látszott, hogy az ízlelésben, a szaglásban mennyi különbséget ad az, hogy az ember dohányzik, vagy nem dohányzik. Igen, és egyébként egy csomó aromagyártó cég próbálja ezt a hamutálészt, úgy hívják szaknyelven, hamutálészt visszaadni. Mit tudom én, az Inaverának van ez a DMB Flavor nevű ízesítője, meg az Oriental, meg a Garuda, meg nem tudom én, Abszolút Tabakónak van ilyen dohány piur kivonata, de egyik se, tehát akárki, akár mit mond, ne higgyetek, soha nem lesz olyan, mint az igazi cigaretta, és nem is kell, hogy olyan legyen. Hála a jó égnek, hogy nem olyan. Hála a jó égnek, hogy nem olyan. Az jutott eszembe, bocsánat, az eszembe jutott, hogy mi nem jutott eszembe az előbb, hogy az a csodálatos ebbe a tanulmányba, hogy igazából ez most akkor teljesen tudományos oldalról megközelítve megerősíti azt, amit hangoztatunk jóformán évek óta a mi megfigyeléseinket, csak hát ugye mi neve nincs senkik vagyunk, és senki nem hallgat ránk, Ez hogy már így van, pedig és ez ezt így működik. podcastekben is elmondtuk egy pár szót. Igen. Azt meséltem egyébként, az most volt május elsői hétvége után, hogy kifogytam a nikotinos levesekből, és egy 4 napig a te gyógynövényes nullás cuccaidat szivogattam, és 4 napon keresztül abszolút el voltam békésen, mint a befőtt, és így csütörtök magasságába, hétfőtől csütörtökig tartott ez a történet, csütörtök magasságába kezdtem el először érezni, hogy most már azért valami nikotinos leves lehet, hogy kéne De szerezni. Krisztián, nem vagy függő. Igen. Pont. Ennyi. Emlékszel, Nem mikor vagy mondtad a függő. podcastben, hogy a 4 doboz cigi, és nem indultál gyakorlatilag a sarki közértbe sem el úgy, hogy ne lett volna nálad egy pakli cigi. Ja, hát ott egy Most óra meg után már a falat kapartam volna. ugye mondtad, hogy elmész vásárolni 2-3 órára, és nincs nálad, és nem. Igen, Krisztián, ezt a találkozón így fél óránként mondta. Már fél órája nem szívok nikotinos nélkül. Már egy órája nem szívok. Már 2 órája nem szívok. Tehát nem vagy függő. Nem vagy függő. Tehát amikor azt mondom, hogy light nikotinbevitel, akkor tényleg nagyon lightra. Tehát nem az 1 mg-os cigarettára, hanem az 0,1 mg-os cigarettára gondolj. Jó. Annyira, annyira. Amit még el szerettem volna mondani a cigaretta kontra e-cigaretta történethez, hogy mindenki azt képzelje el magába, tehát ez most egy ilyen szugeráló rész lesz. Mindenki azt képzelje el magába, hogy amikor abba hagyja a dohányzást, akkor becsuk egy ajtót, és áttér az elektromos cigarettára, kinyit egy sokkal nagyobb ajtót, egy sokkal színesebb, egy sokkal egészségesebb, sokkal szebb világra. És nagyon jó. Mindenkinek ajánlom, hogy próbálja meg. Azért annak viszont örülök, hogy annyira képben van a sztori, attól függetlenül, hogy most ez ilyen boszorkányüldözés jellege van a dolognak, hogy nem tudom, ismeritek-e, tech téren rengeteg oldal hivatkozik rájuk, és elég híres hírportál az Engadget, és ők is 23-án leközöltek egy cikket. Én ezt úgy raktam ki a Facebookon az oldalra, hogy hát ezt lehetett volna mondjuk 1 évvel ezelőtt, és nem most, de szintén egy ismertető olvasmányos anyag, honnan indult, hova érkezik, meg vannak benne azért olyan érdekes számok, amikkel idáig nem találkozhattunk, vagy nem ennyire direkt, és az, hogy egy ilyen olvasott világszinten is ennyire olvasott hírportál foglalkozik vele, az nekünk nagyon jó. Ott van benne például
egy kiragadott részletet, csak egy pár sor. A University College 7 éves kutatása azt mutatja, amit 6000 ember bevonásával végeztek, tehát azért az nem kevés, hogy sokkal sikeresebb és hatékonyabb eszköz, mint bármelyik más nikotinpótló eszköz. És itt most a nikotinpótló eszközre értsük azt, hogy amivel az emberek leszoknak. Tehát mert ugye a tapasz, tehát ez nem az. Ezt kijelenthetjük, hogy ezzel egy alternatíva, míg mondjuk a rágót, a nikotinos rágót, vagy a tapaszt, azt nem úgy veszed, hogy hű, most ez egy tök mainstream dolog, és akkor innentől kezdve életem végéig mondjuk a testemre ragaszgatom a nikotinos tapaszokat. Tehát ott egész más megközelítésből ott abba akarod hagyni, itt pedig úgy hagyod abba, hogy egy másik alternatívát választasz. No mindegy, Szászlónak is egy a vége, itt azt mondják, ugye, hogy összehasonlíthatatlanul egészségesebb a másiknál, és ezáltal sikeresebb is azok között, az emberek között, akiknek megvan az elhatározásuk, illetve ott van az érdekes vonal, ezt nem sok leírásban, illetve cikkben lehet olvasni a dohánygyárak vonatkozásából, ugye, hogy azért hogy a Philip Morrisnál is képben van a történet, és ők is dolgoznak ezen a játékon. Hát milliárdos piaca van, épp itt írják valahol, hogy csak, igen, az az ember, aki mondjuk egy nap egy doboz cigit elszívott, most én pont van, ezért átszámoltam, jelen piaci árfolyamon 4,5 dollár volt az én adagom, itt 9,5, de hát tudjuk, hogy a nagy vízen túl azért mások az arányok, az nekik egy évben az 3500 dollár per fő. Azért már nagyon vagány dolgokat tud az ember venni. És persze az árak változnak, nálam ez ilyen 1400-1500 körül alakult dollárban a történet, és itt megemlíti a cikk egyébként hú, nagyon nagy szám volt már megint, és lehet, hogy az zavart engem meg, igen, 2 milliárd dollár per év az üzlete az e-cigarettának. Tehát nem véletlen, hogy a Philip Morris is mondjuk kacsingat, és nem véletlen, hogy az FDA ekkora figyelmet szentel neki, meg a szabályozásnak. Csak az a fura az egészben, hogy a WHO is, amit az előbb említettetek, az FDA is olyan dologra, amit nem ismernek, a szabályozás és a biztonság növelése az náluk úgy érhető el szerintük, hogy azt mondjuk, hogy reflexzerűen betiltjuk. Én a múltkor olvastam egy cikket erről, ami az EU szabályozásról, meg az FDA-ról, meg a WHO-ról is szólt. Elfelejtettem, hogy mi a neve konkrétan, van egy ilyen kifejezés arról a szabályozások terén, hogy hogyan kell nem ész nélkül szabályozni dolgokat, amit egyébként az EU parlament meg az összes ilyen holmi kötelező érvényűnek tekint magára, ami arról szól, hogy mielőtt szabályoznánk valamit, például meg kell vizsgálni annak a lehetőségét, hogy kell-e egyáltalán szabályozni ezt a történetet, tehát hogy magával a szabályozással okozunk-e nagyobb kárt, mint hogyha békén hagynánk, és ez nagy ügyben a WHO tojik rá, meg mint tudjuk az EU is tojt erre az egész irányelvre, irányelv ez az. És még a WHO kapcsán, meg az egész nikotinos buli kapcsán jutott eszembe az, hogy ezek a WHO és az e-cigi ellenes megszólaló emberkék keverik a szezont a fazonnal. Tehát általában ugye az egész WHO és az egész dohányzás történet az arról szól, hogy mekkora szörnyű károkat okoz a társadalomnak a dohányzás, mint olyan, az a rengeteg egészségügyi kockázat, és a többi is, hogy ezt így abba kéne hagyni. És alapvetően az ő céljuk az, hogy csökkentsék a dohányzók mennyiségét, kevesebb ember legyen kitéve ennek a károkozásnak. És egy mozdulattal átváltanak egy tök más dologra, amikor elkezdik az e-cigarettát basztatni, mert a nikotin abstinenciáról kezdenek el beszélni. Tehát könyörgöm. Ez így van. Mi most akkor azt szeretnénk, hogy ne dohányozzanak, vagy azt szeretnénk, hogy hozzá se nyúljanak a nikotinhoz, mert ez két külön dolog. És itt abszolút összemossák ezt az egész történetet, és... De ugye a többi
bódítószert meghagyják, hagyják, hogy olyan nyugtatókat, altatókat és egyéb más gyógyszereket szedjenek az emberek, amiről biztosan tudják, hogy függőséget vált ki, stb. Stb. De az e-cigaretta a legnagyobb mumus most ebben a történetben. Egy észrevételem van ehhez a szabályozás dologhoz. Én egy paraszt gyerek vagyok, az én építőipari tan, nem is, szakrajz tanárom is egy paraszt származású ember volt. Ő kinyárt Franciaországba, és amikor ezek a 10 emeletes házak épültek itt Magyarországon, akkor mondta az illetékeseknek, hogy hát ő látott Franciaországban egy nagyon érdekes dolgot. És akkor kérdezték tőle, hogy mit. Hát azt, hogy 2 évig nem építettek járdát. Mert megvárták, hogy az emberek hol tapossák le a füvet. És utána, ahol letaposták, odaépítették a járdát. Ez tényleg így van nálunk is, ha megfigyeled. És tehát a szabályozásnak is így kéne működni. Nézzük meg előbb, hogy az emberek merre mennek. És amerre mennek, az mentén hozzuk meg a szabályokat, és nem ellene. Vagy amit sose látunk, vagy sosem érzünk, hogy megkérdeznének. Ne engem, mert már sokszor elmondtam, hogy a porszemnél is kisebb porszem vagyok a gépezetben, de kérdeznék meg mondjuk... Kérdeznék meg ezt az 52 tudóst például. Ne, tudod mit? Magyarország, gondolkozunk kicsiben, kérdeznék meg a hivatalos villanypára egyesületet. Kérdeznék meg, hogy véleményetek szerint, srácok, és nem azt mondom, hogy most én vagyok ők. Nem azt mondom, fiúk, hogy rugaszkodjatok el a földtől és 100-as levest, mert azzal könnyű számolni, hanem hogy mit tartanátok észszerű konszenzusnak, vagy észszerű dolognak. És ha azt mondja az egyesület, hogy mi ezt, ők azt mondják, hogy mi ezt, és akkor közelítsük az álláspontjainkat. De így van, tehát... volt már ilyen? Ők megkerestek bárkit is? Nem, nem, nem. Nem. Mi, fordítva. Mi kerestük meg őket, és gyakorlatilag egy ilyen hajthatatlan állás. Hát az, hogy nem tudják, hogy mi az, hogy elektromos cigaretta, mi az, hogy második, harmadik generációs eszköz, mi az, hogy mit tudom is én, káros anyag az e-cigarettában, az hogy néz ki, az nem milyen baj. Működési mechanizmus. De én erre mind azt mondom, hogy ez jó, nem ez, baj. Érted? Ez semmi de nem baj. Baj. De baj, nem. Mert úgy, de baj nem. Mert úgy közelítik meg, hogy szar vagy. Nem, most mondom. Tehát ez azért nem baj, mert senki nem lehet egy minden tudós. Azt mondja, hogy ez mi, az mi, amaz mi. És de azt mondod, hogy ez ha az... nem tudja, miért hoz ellene szabályokat, hát ez Charlie? Kicsiben ez az FDA. Ne haragudj, ne haragudj már! Annak idején Párizsba a város alaprajzát egy ilyen hülye tervezte volna meg, bazd meg, 1,5 méter széles strádák hasítanának a városba. Mert akkor elég lett volna a lovaskocsinak. Hát ez az, de látod, ezt sosem fogjuk megérteni, hát, mert nem vagyunk politikusok. Amiről Charlie beszél... Gondolkozzunk már egy kicsit! Amiről Charlie beszél, az egy olyan ideális világban történne meg, ahol a jogszabályok és a szabályozások megalkotói azért csinálnak ezeket, hogy a nagy többség az emberek érdekében járjanak el. Erre viszonylag ritkán látunk gyakorlatot, hogy ez így is lenne. Én ezt ellenmondanék ezzel, mert például nagyon jó kezdeményezések voltak, csak hát ugye mi kicsiben vagyunk. Egy mondjuk országos szinten olvasott napilap, mondjuk a Totálkár az Indexen, és hogyha ott valakinek nem tetszik, hogy basszus, ne kelljen már nekem nagymotorra megszereznem a jogosítványt, mikor életszerűtlen, hogyha én csak az ingázáshoz akarok egy 150 köbcentis motort. És átverekedték, és hallották a szavukat, és fölfigyeltek rájuk. És N plusz egy ilyen eset volt náluk, hogy ez miért van, az miért van, ez életszerűtlen, az nem jó, és aztán vagy ők keresték meg az illetékes szerveket, és le lettek pattintva, és aztán egy év múlva érdekes mód mégis valaki észrevette, hogy ebben van ráció, és megkereste őket, vagy fordítva. Tehát az a baj sajnos igen, hogy nem ugyanaz a liga. Igen, igen, igen. Bár ennyire egyszerű lenne, hogy csak ütni kell az asztalt, és előbb-utóbb lesz valami. De egy kicsit könnyebb vizekre is
evezzünk, vagy kieresszük a gőzt. Szerintem írtunk egy pár kérdést, föltettem ma egy egyszerű kérdést a Facebookos oldalon, hogy írják már le a userek, mert az oldalon, a weboldalon, az ECG teszteken sosem írnak oda kérdéseket. Ebbe le kell nyugodnunk, minden a Facebook körül zajlik. Érdekes mód, jöttek a kommentek és jöttek a kérdések. Szerintem menjünk erre rá, mert volt pár olyan érdemes kérdés, ami mást is érdekelhet, és rögtön bele is vágnék. Itt volt rögtön egy kérdés, hogy kíváncsi lenne a véleményünkre a különböző tekerésekről. Mikro, Dual, Agro, Tiger, akkor én még a Kleptont is hozzáírom. Most ismerkedik az RBA kazánokkal, és jó pár ismerőse is. Szívesen hallgatná kicsit részletesebben kifejtve ezt a témát. Na, akkor kezdjük. Szerintem ilyen nagy különbségek a tekerésben egy kezdő RBA kazánt használónak nincsenek. Annyi különbség van, hogy az egyiket nehéz, a másikat meg jóval nehezebb megtekerni kezdőként. Konkrétan. Én azt mondom, ezt az elvet vallom, aki belevág ebbe az egészbe, ne próbáljon meg ilyen szofisztikált dolgokkal és hülyeségekkel foglalkozni, mert az sem biztos, hogy sikerül elvenni a kedvét az egésztől. Azt, amit már N plusz egy videóban is lehetett látni, tekerjen egy normális tekerést, vagy tekerjen egy mikrokoilt, ami szépen össze van egymás mellé rendezve, egy fúrószárra, vagy bármi másra meg tudja tekerni, használjon üvegszálat, használjon vattát. De az, amit a videóban látunk, és ott nagyon jól néz ki, de pont el tudom én is mondani, mert azért órákat ülök én is a kamera előtt. Az, amit mi ott látunk, hogy megtekeri az ember 2 perc alatt, az nem 2 perc alatt van. És hogyha ezt valaki megnézi, azt hiszi, hogy neki is így kéne menni, de nem. Az csak mikor elővesz mondjuk a RIP is egy fúrógépet, meg még ezt, meg azt, meg ilyen kantált, meg olyan sodronyt, meg olyan anyám kínját, az gondoljatok bele, egy ilyen tekerés, és nem ilyen extrémekről beszélek, az egy olyan 45-50 perc, 1 óra. Mikor 2-3 szállal dolgozik az ember, akkor én is eljátszok vele több mint 1 órát. Tehát azért annyi különbséget nem fog az ember érezni ezekkel a hülyeségekkel, hogy most 2 ribbont összetekerek, azt rátekerem egy mikrokoilba, és abba behúzom a vattát. Szerintem semmivel, egyébként ez már nagyon szélsőséges. Semmivel nem lesz jobb. Én azt mondom, hogy tehát fokozatok, tanulj meg mikrót tekerni, normálisat, aztán próbálj meg duálba mikrokoilt. Ha duálba is megy a mikrokoil, amihez azért egy 20-30 tekerést össze kell hozni, mert a duálba ugye mind a két félnek egyformának kell lennie, akkor utána, de az tényleg már csak ez a, nem is tudom már, ez a hülyeség teteje, hogy akkor most ez sodrok meg így tekerem, meg semmivel, tehát annyival nem lesz jobb, mint amennyivel jobban néz ki. Igen, de hát ezt tudod, az akkor néz ki jól, mikor megtekered, és utána egy, nem nézed, kettő, nem mutogatod. Tehát rárakod a kupakot, és vége van a varázslat. Ez a tekerés fét is, hogy én most tekertem egy Kleptont, ami úgy néz ki, mintha ugye, mert azért Klepton, mert hogy Eric Clapton gitározik, és hogy úgy néz ki, mint egy gitárhúr. Annyira fölösleges. De komolyan. Egyetlen egy jópofa dolognak láttam létjogosultságát, még a tekerésekre visszatérve. Nekem volt egy Dream nevezetű a Chaifun klónom, tehát az még csak nem is klónnak nevezném, csak utánzatnak, és abban a függőleges, tehát az alsó levegőzésű kazán, ugye, és a függőleges levegőcső fölé tekert wattával körbe tekerés működött a legjobban, és adta is a TH-t, azt érdemes még kipróbálni, de nem kezdőknek. Igen, tehát ott arra gondolsz, arra gondolsz, amikor nem a tekerés remegy direktben a levegő ugye hanem alulról, átmegy hanem gyakorlatilag rajta. Középen átmegy a levegő, de igen, ez is az, hogy
most mikor abba belegondol valaki, hogy a videóban azt látja, hogy egy duál, vagy egy kvad, vagy már októ felé el sem megyek, mert azért vigyázzunk már az ómokkal is, azért ne felejtsük el. De mikor azt mondja valaki, hogy szeretnék egy ilyet kipróbálni, akkor amit te is mondtál, az ott nem merül ki a dolog, hogy van két ugyanolyan menetszámú tekerésem. A két menetnél már ugye két felől, két helyre van behúzva neked bármilyen vatta, üvegszál, tök mindegy, hogy most miről beszélünk. A két menetet meg kell nézni először, stimmelnek a menetszámok. Igen, berakod, beszenveded az egyiket. Még nehezebb beszenvedni a másikat. A Másik. kettőt szárazon megizzítod, összenyomkodod, Egyformán nézzük. egyforma gyorsan Egyformán izzik nézzük. föl. Ja, összenyomkodás. Mindenki próbálja ki, hogy széthúzott menettel mit csinál, összenyomott menettel mit csinál. Igen. Nem akarom elmagyarázni, majd a megfejtéseket a podcast alá kérjük, hogy mi a különbség az összenyomott és a széthúzott mikrokoil között. Aztán ugye ott van, hogy ez meg volt szárazon, már nagyjából ugyanúgy ízzik. Oké, akkor belerakjuk a vivő anyagot, mondjuk rakjunk bele üvegszálat, vagy rakjunk bele vattát, az egyszerűbb lesz nekik. Belerakják a vattát, megnedvesít. Egyforma Most vastagra, kezet, stb. igen, Kezdeti. kezet mosunk, egyszerre belerak, hát nem egyszerre rakjuk a két vattát, belerakjuk a két szál vattát, megnedvesítjük, ráízzítunk, addig, amíg el nem kezd kiszáradni. Na most, ugyanannyira szárad ki, mint kettő? Ha nem, akkor ott gond lesz, mert az egyik már kiszárad, a másik még nedves. Meg fog égni az egyik, a másik jobban ízzik, vagy az még nem. Akkor érzem, hogy égett az íze, nem tudom mitől. Szóval azért mondom, hogy az a legegyszerűbb megtekerni, aztán az bele is kell rakni, és működőképes állapotban kell belerakni. Az egyik a levegőlyukra jobban ránéz, mint a másik, kaparja a torkom, ezért kaparja. Szóval egy jó, egyszerű tekerést az ember tanuljon meg, akár csak üvegszára segédtűvel, vagy mikrokoil, és akkor utána majd lehet gondolkozni azon, hogy nem az átmérővel játszok, hanem kettőt összefonok, és azt tekerem meg, vagy párhuzamosan tekerek meg kettőt. Ezek már mind ilyen apró finomságok, hogy hogy lehet játszani a hőtehetetlenség ellen, a vékony húzallal, meg az ellenállásokkal, de alapesetben maradjunk annál, hogy ez az adás most ebben az 5 percben arról szólt, hogy egyszerű tekerést jól, szépen tanuljunk meg tekerni, és akkor majd kivesézzük, hogy mi lesz vele a következőben, hogy lehet ez tovább. Jött Egy mondani. Mondanék Nagyon még egy fontos, érvet, majd jó, a mondja. múltkor. Na, majd Fifika De mondja egy csak. nagyon fontos dolog, hogy a fizikát nem lehet meghazudtolni. Tehát ez nem lesz a kvantumfizika játszótere. És pont Ennyi. itt volt egyébként a fórumon is. Nem beszéltünk most a Hangouton is, az adás előtt föltette a Poncsó a kérdést. Poncsó, nem felejtettünk el, meg fogjuk említeni. Előre gyártott tekerést keres valaki az adok-veszekben. Tehát, ne, bocsánat, nem tekerést, nem tekerést. Tekerő, tekerő, Hogy tekerő. valaki, ő rendelte a Fastekről, vagy mit tudom én honnan egy Kaifun klónt, és de hát tök üres, nincs benne semmi. Meg kéne tanítani, nem, csináljon neki, nem akarja megtanulni, csináljon neki tekeréseket, meg húzzon bele vattát, mint a hülye gyereknek. Tehát, hogy csak így be kell rakni. Jean, Jean, tekerje meg a kaszán. igen, kérek egy egynyomost, Jean. Ez így nem működik. Azért nem, mert aki nem tudja megtekerni, az sem tudja, hogy mire kell vigyázni, mikor bekötöm. És azért ebben vannak veszélyek, még egy ilyen kazánnál is. A másik pedig, hogy a fórumon láttam ilyet is, hogy linkeljen már be valaki egy YouTube-os oldalt, hogy ezt a kazánt hogy kell megtekerni. Na, hát ez bonyolultabb volt Let me megírni, Google that for you. mint beírni neki a YouTube-ba, hogy mit tudom is én, Kaifun tekerés, vagy Kaifun, és csak ennyit beír, és kiadja a találatot. Szóval az ilyeneket nem értem. A Let me Google that for you-t, ezt ismeritek? Persze, hát óriási, Akkor. óriási. Tifika. Te mit Ez nagyon akart hallgat. egyébként az előbb Krisztián mondani? Nem válaszolta, hogy ismered-e a Let me Google that for you-t.
Igen. Ja, jó van. Na, azt akartam mondani még így az előző RBS tekergetés kapcsán, hogy én most a múlt héten elkalandozgattam, én dual mikrokoillal kezdtem, mert nyilván ez mekkora buli. Nagyon sokáig azt csináltam, múlt héten elkalandoztam egy kicsit az üvegszál irányába, mert én arra emlékeztem, hogy az üvegszálas kész kazánok nekem nem jöttek be. És érdekes módon most így a kis perszóba teljesen normális ízvilágot adott vissza, csak valami nem volt tökéletes, mert nagyon gyorsabban koszolódott nekem, mint kellene. Viszont rendkívül megkapó volt a dual coilos, dual mikrokoilos szopások után, hogy másfél perc alatt megtekersz egy üvegszálas holmit. Úgyhogy nekem az is egy szempont ebbe egy idő után, hogy azért nem mindegy, hogyha véletlenül elbambulsz, és mondjuk megégeted a vattádat, és gyorsan cserélni kell, akkor 2 perc alatt tekersz magadnak egy új kazánt, vagy fél óráig szenvedsz vele. Egyébként nekem hát is igen, mostanában retro annyi. hangulatom van, és pont a GS-be megint elővettem az üvegszálat, és bárki bármit mond, én nagyon nem szeretem a vattát. Ez egy alaptézis. És amellett kezdőknek szerintem attól függetlenül, hogy egyszerűbbnek tűnik így a vattát így összesodorni, meg bedugni, szerintem az üvegszál hálásabb, és Charlie. megbocsátóbb, mert... Charlie, ezt Igen? csak azért mondod a vattával kapcsolatban, mert még nem próbáltad az oknit. Hát, de te sem mutattad még az oknit. Szóval, hogy visszatérjek a Mindeneket. komolytalanságból, hogy az üvegszálnál azért nincs olyan egy gyakorló embernél, hogy elfelejti megcsöppenteni a drippet, és már csak azt veszi észre, hogy megégett. Ez a jobbik eset, ha megégett, de ha meg teljesen megég a vatta, az nagyon csúnya tud lenni. Az üvegszál meg nem ilyen, ott maximum egy kicsit megkokszolódik, és ki tudja az ember tisztítani. Szóval én ezért nem tudom, már megint ilyenem van, hogy megint nézegettem az üvegszálakat, hogy miből mennyi van. Ha üvegszál, nagyon fontos, jó minőségű üvegszálat használjunk. Higgyétek el, én nem akartam elhinni, azért mondom, hogy higgyétek el nekem, hogy üvegszál és üvegszál között is óriási különbségek tudnak lenni ízvisszaadásba. Ugyanaz a tekerés, ugyanaz a kazán egy rossz kínai üvegszállal borzasztó rossz tud lenni, és egy jó, nem tudom én, német üvegszállal borzasztó jó tud lenni. Az sem mindegy, hogy milyen vastag az üvegszál, felejtsétek el a vastag üvegszálat. Minél vékonyabb üvegszálat fogjatok össze többet. Tehát a 0,8-as, most már láttam 0,6-os üvegszálakat is, 0,6-os üvegszál összefogva olyan vastagságon, mint mondjuk egy 3-as üvegszál, ég és föld a kettő. Sokkal jobban ízben. szállítja a levest is. Sokkal jobb. Egyébként én azt figyeltem meg, hogy az elején, mikor még nem volt ez a német, meg kínai, meg mit tudom is, én sose figyeltem azért ennyire nagyon oda ezekre. A megfelelő embertől vettem mindig, nem rendelt, ilyeneket nem rendelek Kínából. És nem így, hanem a tekerés után gondolkoztam, hogy fú, lehet, hogy jobban meg kellett volna mosni a kezem, vagy... Tehát azt érzi az ember, hogy mikor nem olyan az üvegszál tisztaságra. És ki fog az tisztulni, mert annyi löty átmegy rajta, de átmegy rajta, és pont addigra tisztul ki, mikor azt mondod egy hét múlva, hogy fú, hát lehet, hogy ez kuka már, mert elhasználódott, vagy nem mosott ki. Tehát egy csomó időt meg tud azzal az ember spórolni, hogyha mondjuk fogja és vesz mondjuk egy nagyobb kupacot, mondjuk egy 10 méter üvegszálat, és az bedobja a forró vízbe, és egy 5-10 percig forralja. Csodák tudnak kijönni belőle egyébként. Csodák. Na, volt itt még egy érdekes kérdés, ebbe Fifika biztos nagyon sokat tud segíteni. A kezdő véper hogyan álljon hozzá a nikes lötyik kérdéséhez anélkül, hogy azt konkrétan megkérdezni a fészen, mármint, hogy a Facebookon. Facebookon. Hát ez azért mondjuk annyira nem egyszerű kérdés. Ugye a magyar adásunk nem ért véget. A beszélgetés további részét a weboldalon, vagy a podcastre feliratkozva tudod meghallgatni. A műsorban elhangzott linkek megtalálhatóak az adás oldalán, melynek címét a leírásban találod.